Sziasztok, én Haraszti Ádám vagyok, a Sport TV riportere, és hogyha hallgattátok a múlt heti adást, akkor azt is pontosan tudjátok, hogy ezen a héten megint egy jelenlegi Sport TV-s kollégával fogok beszélgetni. Szaniszló Csabiról van szó, akit a legtöbben jelen pillanatban legalábbis ugye egyértelműen az NBA közvetítéseinkből, illetve az Eliubból ismerhettek, de most már ugye megint van lehetőség egyre többet olasz focit közvetíteni, mert hogy, és erről is sokat fogunk beszélgetni majd itt a mostani adásban, neki azért talán az első igazán komoly hazai pálya, vagy ahol a leginkább meg tudtam mutatni magát annak idején, az olasz foci volt, és a Serie A, és az igazán nagy szerelem, ami a kommentátori munkában neki sokáig talán a legfontosabb dolog volt, nyugodtan mondhatjuk persze az NBA mellett, és aztán ennek a szerelemnek a, nem is tudom, hát a szerelem maga az nyilván nem szakadt meg nála, de ugye aztán volt egy nagyon hosszú időszak, amikor nem közvetíthetett olasz focit egész egyszerűen azért, mert ugye elkerültek a Serie A jogai a Sport TV-től. És aztán ennek kapcsán indult el nála valami, ami vezetett az ő nagyon furcsa jelenlegi helyzetéhez, ami szintén aztán ennek a beszélgetésnek fontos tárgya lesz, hiszen ő ugye azt nem mondhatnánk, hogy főállású kommentátor lenne, de nagyon jól megfogalmazza, hogy ő is ugye egészen pontosan mi a helyzet jelen pillanatban közte és a sportriporteri munka között, de hát ugye neki van egy abszolút 0-24-es vagy hétköznapi munkája is, ugye nálunk az anyacégünknél, az EMC Networksnél, aminek meg a lényege, hogy a cégnek a digitális médiával kapcsolatos előrelépéseit, jelenlegi törekvéseit kell egyengetnie, terveznie, intéznie, mert hogy nyilván az nem is kérdés, hogy 2021-ben ez egy nagyon fontos terület jelen pillanatban, milyen médiával foglalkozó cég számára. És hát amiért Csabinak ez abszolút megint csak hazai pálya, az, hogy ő volt talán az első sportriporter Magyarországon, aki komolyan elkezdett foglalkozni azzal, hogy ne csak a televízióba készítsen dolgokat, vagy ne csak a tévének dolgozzon, hanem elsőként kezdte talán igazán komolyan venni a különböző internetes platformokat, ami annak idején még egyáltalán nem jelentett közösségi médiát, bár azzal is korán elkezdett foglalkozni. Szerintem, amikor én a Twitterre regisztráltam 2009-ben, akkor Csabi például már fent volt. Szóval ebben abszolút ott volt az elsők között, köszönhetően annak is, hogy ő tulajdonképpen egy saját honlapot készített egy időben, amiről szintén fogunk majd sokat beszélni, amire készített cikkeket, tartalmakat, hogyha úgy tetszik, ugye, mostani nagyon divatos aktuális szóval, és aztán ezt a fajta internetes jelenlétet, amiben meg aztán nyilván a közösségi média, közösségi hálóknak az elterjedése megint csak nagyon sokat segített, vagy nagyon sok mindent megváltoztatott. Ebben abszolút tényleg az elsők között volt Magyarországon. Hogyha most megnézitek a legtöbb sportriportert, akit lehet jobban ismerni, megtaláltok tényleg Facebookon, Instagramon, Twitteren. Na ezek közül aztán Csabi tényleg az első volt. A Twittert biztos, hogy az elsők között kezdte el alkalmazni. Nyilván annak is köszönhetően, ahogyan ő követte már abban az időben is, amikor említettem 2000-es évek végén, mondjuk ugye, amikor már abszolút otthonosan mozgott azoknak a körében is, akik követték az NBA világát, szóval ő már akkor is nagyon figyelte ezeket a felületeket, hiszen az Egyesült Államokban például, meg az amerikai sportokban a Twitternek már korábban is nagyon nagy szerepe volt, csak úgy, mint a podcasteknek, mert hogy amiben meg aztán végképp úttörők voltak ketten, ugye Baskával, az az Eliup és az első magyar állandóan megjelenő sporttémájú podcast, ezt nyugodtan mondhatjuk, nem nagyon volt ilyen akkoriban, amikor ők elkezdték, amikor mi annak idején Tibivel elkezdtük a teljes terjedelmet, az Eliup már régen ment. Más kérdés, hogy nem olyan gyakoriságban, és erről is lesz szó majd ennek az okairól, hogy ez miért így alakult, miért nem tudtak ők például ilyen heti rendszerességgel podcasteket készíteni, vagy nagy hosszúságban, nagy állandóságban, mert azért voltak olyan időszakok például, amikor Csabi Boszniába került, amikor ezek elmaradtak. És az a baj, hogy sajnos ez a beszélgetés az eddigiek közül, amelyik a legrövidebb lett, 50-valahány percet tudtunk végül is Csabival beszélgetni, mert hogy erről is lesz szó, azért neki elég sűrű a beosztása, pontosan annak köszönhetően, hogy ő tényleg aztán 2-3, nem is tudom hány lovat ül meg egyszerre itt az EMC-nél és a Sport TV-nél. Szóval eleve már volt egy időpont, amikor miattam kellett áttennünk a beszélgetésünket. Aztán Csabi is mondta, hogy most neki is becsúszott éppen aztán egy megbeszélés például, amikor már megbeszéltük ezt a második időpontot, amikor felvettük ezt az adást. Szóval ezt is szóba ejtjük majd, neki is nagyon sűrű a beosztása, pontosan annak köszönhetően, hogy milyen a mostani munkája, milyen a mostani élete. És hát ebből fakadóan sajnos egy csomó olyan dologról nem is tudtunk beszélni, amiről én például szintén nagyon szívesen megkérdeztem volna, akár itt a jelenlegi saját gyártású
műsorai, talán így is mondhatjuk, amikkel foglalkozik, ugye a Falka Ösztön például a YouTube csatornáján, vagy most már inkább a Twitch-en, ugye élőben, és ha már a Twitch, akkor ugye a FIFA és a FIFA-s streamjei, ami meg aztán abszolút új, meg egyedülálló dolog a sportriporterek körében szerintem maximálisan, és ilyen szempontból is nyit folyamatosan az új dolgokra, és tényleg ebből a szempontból is abszolút úttörő szerepet tölt be, hát mondjatok még egy sportriportert, aki folyamatosan Twitch-en streameli, ahogy fifázik. Szóval még van millió dolog, amiről lehetett volna beszélni Csabival, aztán az egyéb műsorokról, például a Pirics Rámról nem is beszélve, amit szintén ő indított el itt a Spektrumon például, ez is ugye egy AMC-s műsor. Szóval nagyon sok mindenről lehetett volna még beszélni, sajnálom, hogy ezekre nem jutott idő, de azért így is már csak emiatt is én azt gondolom, hogy egy nagyon tartalmas, meg nagyon érdekes beszélgetés lett. Aminek még van egy kis hibája, majd észreveszitek itt az utolsó 5-10 percben, hogyha a YouTube csatornán nézitek a podcastnek a videófelvételét, akkor láthatjátok, hogy valamiért sajnos megállt a kamerám útközben, úgyhogy az utolsó néhány perc ebből a szempontból is érdekesre sikeredett. Nem vágtam ki végül a hangfelvételből sem azokat a részeket, úgyhogy bízom benne, hogy azért nagyon nem fog megzavarni senkit, inkább tényleg csak azt mutatja, hogy mennyire élőszerű, meg életszerű ezeknek az adásoknak a felvétele. De természetesen, hogyha ezzel kapcsolatban is lenne bármilyen kritikátok, nyugodtan tegyétek hozzá. A legegyszerűbb tényleg, hogyha a YouTube videó alatt a kommentekben megírjátok, de ahogy ezt szoktam említeni minden adásban, megtaláltok Twitteren, Facebookon, Instagramon, bármihol írhattok nyugodtan bármit, aminek pici kis köze is van, akár a podcasthez, bármilyen véleményetek, meglátásotok legyen, akár a műsorral magában, meg akár azokkal a dolgokkal kapcsolatban, amik itt elhangzottak, és természetesen kérdezni is ér. És persze nem maradhat el a venkép.hu megemlítése sem, amely továbbra is támogatja a podcastet, és amely, bízom benne, most már nagyon jól tudjátok, alapvetően hobbiszobákkal foglalkozik, vagy tényleg a tematikus szoba kifejezés a legszerencsésebb talán velük kapcsolatban, vagy ha úgy tetszik, megvalósítanak álmokat, vágyakat, hogyha bármi eszetekbe jut, bármilyen elképzelésetek lenne egy szobával kapcsolatban, ami különlegessé teszi, és tényleg itt legyen szó akár zenés tematikáról, bármilyen gyűjtőszenvedélynek tényleg a rendbetételéről, rendezéséről, szivarszobáról, pókerteremről, bárpultról, dartszobáról, tényleg nyugodtan keresétek meg őket, mert nem nagyon lehet nekik olyat mondani, amit ne tudnának megcsinálni, megvalósítani, megtalálni, úgyhogy ha valami ilyesmit törnétek a fejeteket, nézzetek rá a honlapjukra www.benkép.hu. És akkor, ahogy említettem, szuper ötletek megvalósításában Szaniszló Csabi is az élen jár, úgyhogy ő most a beszélgetés, amit vele készítettem. Ha mostanában kell bemutatkozod valakinek, akkor mit szoktál mondani, mivel foglalkozol? Szaniszló Csaba vagyok, a Sport TV kommentátora és műsorvezetője. Erre vagy a legbüszkébb azért, vagy? Azt szoktam mondani, hogy nekem van egy munkám, meg van egy hivatásom, és a hivatásomnak én ezt tekintem. Ez nagyon nehéz, amikor... Vagy hát nyilván sokáig ugye a kettő nem szakadt el egymástól ennyire, és azért nyilván most meg a kettő között jelentős különbség van. Nem tudom, hogy ezt mennyire tudod áldott állapotnak tekinteni. Ez az állapot, ez olyan 2011-ben, tehát 10 éve kezdődött igazából, egy évvel azután, hogy a második gyerekünk megszületett, akkor váltottam én hát ilyen irodai munkára hétfőtől péntekig, és akkor még a hétvégére maradt egy kis szórakozás, ha úgy tetszik. És akkor állapodtam úgy meg Mádai Leventével, aki akkor is már a mi cégünknek az ügyvezető igazgatója volt, hogy hát egy olyan 10% szórakozás az úgy lehet, tehát mondjuk hetente, két közvetítés, vagy egy műsorvezetés, egy közvetítés, az úgy még belefér, hogyha mellette a munka megy. Egyőre még megy, ugye aztán voltak ebben voltak kisebb megszakítások, akkor, amikor én Boszniában voltam, akkor például semmilyen közvetítés nem volt, ott volt egy pici szünet ebben, de mióta visszajöttem azóta, hát talán ezek egymás mellett élés, a két munkának az egymás mellett élése, ez minden korábbinál intenzívebb, és én ennek örülök. Úgyhogy ez most nekem ez egy áldott állapot, főleg így, hogy olyan tartalmak vannak nálunk, amiket én a legjobban szeretek. Hát ez nyugodtan, vagy ez elég egyértelmű szerintem mindenki számára, és talán itt akkor a, nem tudom, a két dolog szétválásához volt annak is közel annak idén, amikor ugye aztán ezek kedvelt tartalmak közül az egyik legfontosabb távozott a Sport TV-től. Volt. Akkor én, amikor elment az olasz foci,
akkor én már azt úgy nagyon, most ez egy hülye hangzik, hogy magaménak éreztem, ez tudod te is, amikor az ember egy bajnokságot 3 éve mindennél részletesebben követ, azt gondolja, hogy már akkor még a Palermo, meg a Chievo cserebal hátvédjét is ismeri, és mindent tud róla, kényelmesebbé is válik a felkészülés, megvan a folytonosság benne, akkor azt az ember nagyon szereti, mert azért belecsöppeni egy bajnokságba, az büdös nagy munka az embernek felhoznia magát egy olyan szintre, amikor már kényelmesen érzi magát, és akkor egy picit ebbe elfáradtam, vagy nem tudom, éreztem magamon a fásultságot, hogy már azért nehezebben készülök fel, nem is mindig van annyira kedvem már bemenni közvetíteni, és amikor az ember ezt érzi, akkor lehet, hogy jól jön egy icipici szünet benne, és akkor tartottam egy pici szünetet. Igen. Tehát akkor azért főleg kommentátorok között meg aztán abszolút fiatal voltál még. Igen, igen. Akkor mi ez 2011-et aha. mondtam, hát akkor voltam én 29. Mondjuk akkor egy ilyen döntést meghozni az embernek azért elég nagy horderei az életében. Igen, szerencsém volt, mert a család szempontjából viszont ez volt a jó döntés. Tehát uh-huh. akkor én ezen nagyon-nagyon sokat filóztam, és éreztem legbelül, hogy akkor, amikor az embernek kisgyereke van, akkor ez a helyes döntés, ez a jó döntés, és én egyáltalán nem bánom egyébként, hogy elkezdtem mással is foglalkozni, mert rengeteget tanultam. Ez egy nagyon érdekes dolog egyébként, mert ugye sokan azt gondolják, nyilván persze, hogyha valakinek kvázi a hobbi a munkája, akkor szokták ezt is mondani, hogy jó, akkor dolgozni sem kell sorban, akkor minden tényleg úgy éred meg, mint hogyha. Hát ez nagyon nem így néz ki, de hogy néz ki most viszont akkor neked? Mert hát meló, azt meg itt látjuk bent, hogy van. Tehát. Egy napom, egy hetem, egy hónapom, vagy mit mondjak el? Hát figyelj, egy hetem az körülbelül úgy néz ki talán ugye a legegyszerűbb, hogy nekem hétfőtől péntekig van egy munkám 9-től fél 6-ig, mint egy átlag irodistának, ahogy ezt mondani szoktuk itt. Ez az, hogy a digitális tartalmakért felelek. Na most ez elég komoly hangsúlyt kapott az elmúlt időszakban a cégnél. Tehát mi mindig egy lineáris televízió csatornákat üzemeltető nagy multi voltunk, de az elmúlt időszakban azért, hogyha az ember csak azt nézi, hogy mi történik az AMC-vel Amerikában, akkor azt lehet látni, hogy nagyon komolyan elfordult ez a hajó a digitális irányba, és aztán ezen lett egy hatalmas fókusz, úgyhogy nekem aztán lett jó sok munkám, miután hazatértem Boszniából, és hát emellett pedig az van, hogy a munkanapok végén, mondjuk csütörtökön, amikor trash talk van, és éppen nem te vagy, hanem én, meg a hétvégén, amikor Eliup van, akkor meg én még egy napot beleteszek. Tehát igazából azt mondanám, hogy egy kicsit hosszabbak a munkanapok, és 60 belőle, nem 5. Meg hát azért, hogyha mondod, hogy nem csak a cég fordul azért szerintem a digitális irányban nagyon, hanem az egész világ azért, hogyha a médiát megnézi, hogy az emberek hogyan fogyasztják, akkor egyértelmű, hogy nem is lehet kérdés, hogy merre kell fordulnia mindenkinek, aki ezzel foglalkozik. Viszont ebből a szempontból meg talán itt, hát lehet, hogy az egész cégnél, de az biztos, hogy a sportos részlegből első között fordult el a digitális világ felé. Tehát ha csak belegondolok, hogy a kommentátorállást, azt mikor kezdted? Fú, hát na, annak már az évét se tudom. Annak az évét se tudom már. De igen, az nagyon, nagyon régen volt. Már ez talán, 2000-es évek közepe környéke? Hát valami olyasmi, igen, akkor még a Mokány Lajosékkal csináltuk egy ideig közösen a Csak focival, aztán utána én egyedül is, vagy előtte, már nem is emlékszem rá, de nagyon jó beszélgetések voltak, arra viszont emlékszem. Szima Gáborral, Jász Rolival, Babos Gáborral, tehát tényleg nagyon-nagyon élveztem. Ez ugye az Eliuppal valamennyire párhuzamosan történt szerintem, hogy ezt én így elkezdtem, meg ezt a... Valahogy lehet, hogy az volt az időszak, amikor már ugye egy picit hiányzott, hogy valamit még csináljak, és akkor ezt elkezdtem. Ezekből is egy csomó tanul az ember, meg én örülök ennek. Akkor hát ez, hogy te tudod, hogy volt olyan, hogy kommentátorállás, hát ez óriási. De nagyjából ez, aztán javíts, hogyha egy butaságot mondod, de körülbelül ez volt az első ilyen digitális próbálkozás a életedben? Tehát ami nem kifejezetten a tévéhez kötődött, hanem ami már így abszolút internetes tartalom volt. Hát olyan, amit Szaniszló Csabaként csináltam, az igen, de képzeld el, hogy előtte még volt olyan, hogy mi közösen 3-an készítettünk egy magyar, meglepő lesz, amit mondok, AS Rómával foglalkozó weboldalt, és akkor abba beszálltam, és azt közösen nyomtuk egy éven keresztül, aztán utána már azt ott kellett hagynom. De igazából igen. Önállóan ez volt az első, aminél ugye a nevem megjelent, meg én azt mondtam, hogy na ez az enyém, és akkor ezt én csinálom. Szerintem sok mindenbe belecsaptunk érteni, és akkor mindjárt ki is gerebjezünk mindjárt egy-két dolgot, mert talán az egyik legérdekesebb itt a mai dolgokkal kapcsolatban egyébként szerintem ez lesz, de aztán mindjárt kiderül, hogy ez mennyire van így. De akkor beszéljünk viszont arról egy picit, hogy mi volt neked előbb, Róma vagy NBA? Előbb NBA. Előbb NBA volt. Nekem az a 90-es évek közepe,
magyar kommentárral késő este nagymamáméknál voltam, pótnagymamáméknál Kecskeméten, amikor egyik éjszaka én maradtam a tévés szobában, és akkor kapcsolgattam a csatornát, több csomó érdekes dolog volt egyébként, de az egyik NBA közvetítés volt, Bulls-Suns döntő, és akkor én megszerettem ezt az egészet. És én akkor már kosaraztam egyébként általános iskolában, és egy picit abból is következett, hogy ezt szerettem. Nekem Báder Marci általános iskolai társam volt, egyel fölöttünk járt Marci, és sokat kosaraztunk ott együtt, és ők akkor a MAVC-ban kosaraztak, mi a Honvédban kosaraztunk, és hát Marci annyira lógott ki körülbelül fölfelé, hogy az ilyen, nem tudom, tehát mi akkor raktuk ki a zászlót az iskolára, ha valaki a Marcit leszerelte kedden vagy pénteken a kosáredzésen délután, ő viccből járt oda igazából, ha akar dobott 40 pontot egy edzésen, de mi meg láttuk, hogy azért ez a srác, ez ügyes. Attól félek, hogy lehet, hogy a fiatalabb hallgatóink ezért el kell mondani, hogy Báder Marci megjárt a fél Európát, megjátszott a Honvédban, meg a magyar válogatottban, szóval hogy a korosztálynak egyik, hanem a legjobb játékosa volt. Igen, Báder Marci, hogyha nem lett volna neki az a makacs, azt hiszem, hogy ilyen porckorong problémája, ami végigkísérte, ez a derék problémája a pályafutását, akkor szerintem ő európai mércével is top játékos lehetett volna, annyira képzett volt, meg annyira megelőzte a korát, tehát Marci volt a bőven 2 méter fölötti tempókat és hármasokat dobáló csávó. És akkor hogy jött a Róma? A Róma az a 2000-es EB jött. Az olasz válogatotton keresztül jött. Francesco Totti játéka volt az, amiben én ott akkor beleszerettem. Akkor jött be a Sport TV, akkor kezdődött el Magyarországon is ez a mindenki sport egyet néz őrület, és én akkor megszerettem Totti játékát, elkezdtem nézni a Róma mérkőzéseket, már amikor berakták a Máté Paliék, mert ugye nem mindig lehetett látni a Rómát sem. Nekem volt ilyen okos dekóder a szomszédban, és akkor oda kéreckedtem át először mindig. Hát és aztán utána a vége felé, pont azelőtt, hogy a Sport TV átkerült volna a rendes kábeltévés csomagba, és amikor még 1000 vagy 1500 forint volt, nem is tudom, a havi előfizetési díja, én azt hiszem az utolsó hónapban fizettem elő a Sport TV-re, és akkor utána rögtön át is került, és már nem volt fizetős, hanem a rendes kábel csomagban volt, úgyhogy én akkor a Róma miatt, meg az olasz foci miatt én befizettem a Sport TV-re. Érdekes, mert egyébként aztán mondhatjuk, hogy talán nálad egy kicsit később jött akkor ez a fajta elköteleződés klub irányba, nem mint a legtöbb szurkolónál. Hát igen, a végső elköteleződés az igen. Azért előtte nekem voltak szeretett kedvencnek nem mondható, de szeretett úgy szimpatikus csapatok. Egyik se vitt el úgy nagyon, talán azért, mert a családban egyébként nem nagyon van futball, meg sportkötődés. Nekem ez talán azért jött, mert nagyon fiatalon elváltak a szüleim. Én így 7 éves koromtól elkezdtem így a sport felé menni. Először foci, én nagyon szerettem az összes tornatanáromat, nekem ők ilyen félisten státuszban voltak, és aztán az egyik tornatanárunk, Ávéd Tibor tartott kosáredzéseket, oda lementem, ment a játék, utána elmentem a Honvédba kosarazni, ott nekem Boros Zoli volt a mágus, és így folyamatosan mentem a sport felé, és hát igen, viszonylag késő jött a klub elköteleződés. Fociban először én nagyon szerettem még a Maldini féle, Zédor féle Milánt. Az nagyon szimpatikus csapat volt nekem, még volt Milán Sálam is egyébként. Szerettem a Ferguson féle Unitedot, szóval azok a korszaknak az ikonikus csapatait, azokat úgy kedveltem. A Bayern München soha. De azokat az ikonikus csapatokat, azokat valahogy kedveltem. És aztán az olasz foci szeretete volt szerintem az ilyen első konkrét. Tehát klubot akkor én még nem szerettem, de a 94-es VB az nekem egy meghatározó gyerekkori élményem volt 12 éves, az volt nekem az első. Tehát az is viszonylag késői, ha úgy veszünk. Nem tudom, de mikor néztél először EB-t vagy VB-t. Inkább a 96-os EB volt nekem, ami az első. Na, nekem ugye akkor 94-én 12 éves voltam, amikor az első élményem megvan arról, tehát az anyjából ugyanaz akkor. Hogy anyukám az olaszoknak szurkol. És akkor milyen jó az, és ki ez a copfos csávó? És akkor meg Baggio volt nekem az, akin keresztül tulajdonképpen, hogy a futballt megszerettem, és aztán jöttek ezek a Milán, United, ezeket úgy bírtam, de klub elköteleződésem az 2000-ig, az nem nagyon volt. Hamarabb volt talán magyar, amiatt, hogy a Honvédban kosaraztam, de így külföldi klubot
én addig úgy nagyon nem szerettem, amíg ez a 2000-es Róma, vagy a 2000-2001-es Róma milyen szépen indult, az nem jött be az életembe. És milyen érdekes, hogy a Honvédot mondod, de aztán meg az első komoly tévés, vagy sportriporteri, kommentátori próbálkozás, az meg a Fradi TV-hez kötődik, nem? Igen. Én amikor végeztem a gimnáziummal, akkor elkezdtem írni a Stopli nevű magazinban. Emlékszem, régi szép idők, persze. Ingyenes Stopli magazin, kimentél a meccsre, és kaptad a kezedbe a jegy mellé, és én ott, amikor kimentem egy Honvéd meccsre, láttam a hirdetést, hogy egyébként gyakornokokat keresnek. Hát mondom, jelentkezem. És jelentkeztem, és mondták, hogy hát lóvé az nincs, de hogy lehet írni. És akkor ez a álmaim ne továbbja volt, hogy elkezdhetek írni, és akkor Kövesdi Viktor volt a Stopli magazinnak az egyik főszerkesztője, és ő aztán később a Várszegi Gábor tulajdonolt a Ferencvároshoz került kommunikációs igazgatónak, és én akkor jelentkeztem nála, hogy hát igazából jó ez az írás, meg én nagyon szeretem a Stoplinál, megint csak azt tudom mondani, hogy rengeteget tanultam, és nagyon szerettem azt, hogy igazából ott a vége felé már voltak egyes számok, amiket egyedül raktam össze, és ezt én nagyon bírtam. Aztán pedig mondtam Kövesdi Viktornak, hogy én ezt úgy megpróbálnám. És úgy mondta, hogy megkérdezi, bár már a stáb kész van. Ott volt ugye Stancsik Toma, Szalai Tamás volt a főszerkesztő, aki most jelenleg a Sport TV-nél az NBA szerkesztő, és együtt dolgozunk az Eliupon, és oda behívtak egy próbára, hogy akkor gyere, megnézzük. És egy Fradi vízilabda meccset kellett próbából közvetítenem. Igen, azt örültem neki nagyon, de valahogy sikerült. Mai napig nem tudom, hogy, de valahogy összejött, és akkor egy ilyen kvázi gyakornoki munkát kaptam, és én azt nagyon szerettem. És mai napig szerintem rengeteg dologban formálta az én gondolkodásomat az, hogy igazából Magyarország első klub tévéjénél voltam ott, és tényleg ott voltunk a játékosok környékén minden héten, de akár minden nap, és forgattunk velük, és belülről láttuk, hogy az a Ferencváros, a Garami Józsefféle Ferencváros, az hogyan működik. És belülről láttad azonnal azt, hogy mi a különbség a között, amikor egy játékos a győzelem után, meg vereség után akarsz interjút készíteni, hogy ki mennyire partner ebben. Hát arról nem beszélve, hogy Gera Zoli pályafutásának legsikeresebb éveit is közelről láthattad. Úgyhogy fantasztikus élmény volt. Ott kezdtem el közvetíteni, kommentálni a B csapat mérkőzéseit a hátsó füvesen, a kettes pályán. Mi volt akkor tényleg bizonyám. Másként állt a stadion is, meg... Igen, igen, igen. És akkor ott a junior tartalék csapat mérkőzéseit hétről hétre közvetítettem, ami meg azért volt jó, mert zéró tétje volt az egésznek, összefoglalót vágtunk belőle, de én mindig mind a 90 percet végig akartam nyomni, az operatőrök fogták a fejüket, hogyha Csabi jön, akkor az egész meccset le kell nyomni végig élőben, és nagyon jó volt. Ez sok, egyébként nyilván ezt... Talán ebben a podcastben még nem beszélgettünk erről senkivel, de talán lehet, hogy a Karadnékaszban már szóba került, hogy ez meg abszolút annak idén MTV-s bevett gyakorlat volt, hogy a klasszikus gól összefoglalók még úgy készült, hogy mentek ki a stábok, kamerával, fél idő közepénél kazettát cserélni. Kazettacsere, a para pillanat, a kazettacsere. És azt akkor ott végig is leközelítették, alá mondták Ricsiék ugyanúgy, mint Knézien, és akkor ugye az összefoglalók abból készültek, és hogy ez tényleg nagyon jó iskola volt azért annak idén. Tehát az, hogy az ember az alapokat megtanulja, az biztos, hogy ennél sokkal jobbat nem lehet kitalálni. Tehát a kazettacsere az a legparább pillanat. Tehát, hogy az most már 5 percen belül, vagy mindjárt elfogy a beta, és akkor mit, várjunk egy szögletet? De hát hú, hát az nagyon kemény azért. Ugye, azt kell ez elmondani, hogy amikre forgatni tudtunk kazetták, azok ugye hivatalosan 30 percesek voltak, gyakorlatilag 34-35, ugye se tudtuk pontosan. Igen. És akkor azért, amikor már közeled, és ugye 45 percet kell megoldani, akkor azért 28-29-ig el kellene menni, és akkor találni valami olyan pontot, amikor kirúgás van, bedobás van. Igen, mondjuk igen. A tikitak annyira nem volt jellemző akkor a magyar csapatokra. Úgyhogy... És teljesen leizzadtunk, amikor szöglet volt, és már muszáj volt cserélni, mert nem tudod, hogy lesz-e még egy játék megszakítás. Sonyosan adjad! Mert cseréltük a kazettát, és akkor ugye még az feltcsévéli, még egy 5 másodperc, és akkor utána lehet. Volt, hogy megállítottuk a meccset. Tehát volt olyan operatőr, hogy Berekméri Andris itt dolgozik, Mike Breki, aki szólt a bírók, álljunk meg! Egy pillanat! Megállt a junior meccs, mert Breki kazettát cserél. Na jó, hát ezt így, a televízióért vagyunk, hát így most van. Akkor abszolút Fradi TV, hát akkor ez nem is lett kérdés. Pontosan. Breki képes hasonló csodákra. Viszont akkor utána nagy ugrás volt nyilván a Sport TV, ami meg akkor abszolút a csúcsán volt. Tehát akkor nagyjából, amikor te ide kerültél, akkor még minden is itt volt, nem? Hát én az első hittem. Megint Breki nevét kell említenem. Ő volt az, aki azt mondta, hogy te figyelj, én kiírom ezt VHS-re, ezt a pár közvetítésre, de dolgozom a Sport TV-be, beviszem a Máté Palinak. Hát mondtam, Breki, nagyon megköszönöm, aranyos vagy, jó fej vagy, és bevitte Máté Palinak.
És hívott egyszer Breki, hogy fog hívni téged a Máté Pali. Mondom, tényleg? És ez, várjál, mikor volt? Amikor a Sport 2 elindult, akkor volt. És kaptam egy telefonhívást, Máté Pál vagyok, a Sport TV főszereplője, eljutott hozzám egy kazetta, és hát, hogy akkor erről kellene majd valamikor beszélgetnünk. És hát gyakorlatilag sokkot kaptam, hogy ez így megtörténik. Tehát tényleg azt képzeljétek el, hogy akkor nem volt semmi. Tehát, hogy akkor volt az MTV, meg volt a Sport TV, és ennyi a sporttelevízió. Hát az MTV az ugye akkor még csak Szőrmentén foglalkozott sporttal, de nem volt egy egész csatornája rá természetesen. A Sport TV volt a sporttelevízió. És hatalmas nagy csalódás volt, hogy rá két hétre visszahívott, és azt mondta, hogy figyelj, ez most mégse fog összejönni, mert úgy döntöttünk, hogy most az MTV-től hozunk át egy-két ismert arcot, de ne veszítsd el a lelkesedésedet, mert fogunk mi még együtt dolgozni. És azon gondolkozom, hogy ez akkor Ricsi meg Krisztián? Szerintem ez Ricsi és Krisztián volt, igen. Igen, megjegyeztem őket. És akkor nagyon, ez nagyon fájt, mert tudod, amikor már azt érzed, hogy basszus, tényleg, tehát hogy el nem tudtam volna képzelni, hogy fölhív, és aztán az, hogy ennyire voltam tőle, és aztán majd egy év múlva, tudod, az milyen, az a, majd jelentkezünk. És aztán egy év múlva éppen egy NHL hírt írtam a stop.hu-ra, mert ez volt egy másik ilyen mellékes munkám, amikor csörgött a telefonom, és ez a tipikus telefonbeszélgetés, hogy mindenre emlékszel, pontosan tudom, hogy fekete bögréből kakaót ittam, pontosan tudtam, hogy mi egy 32-10-es telefonom volt. Volt, ez nagyon menő volt. Nagyon menő volt, igen. És akkor csörgött, és Máté Pál. És fölvettem, és azt mondta, hogy hát akkor be kéne jönni, mert most viszont eljött az idő. És bejöttem a Sport TV-be, mondták, hogy próbaközvetítés az lesz. Nem mondom, szuper. Mi lesz? Manchester United, már nem tudom kicsoda, és tudom, hogy a Tocsa közvetítette a tévében, de ugyanúgy be kellett ülnem egy alámondóba. És nálunk akkor még olyan alámondók voltak, hogy üvegfal volt mind a két oldalon, hogy a két vezérlőt ugye lássad magad mellett, és elkezdtem közvetíteni, nyomtam, és egész jónak éreztem, tudtam, hogy ez sose kerül adásba, de hát mégis csak össze kell szedni magamat. Közvetítettem, hogy egyszer jobbra néztem, és ott állt Horváth János, Horváth Dori Gábor, az akkori ügyvezetője a Sport TV-nek, és akkor így, abasz meg. És szerintem a következő két perc nem volt jó, de akkor szerencsére, nem tudom, öt perc után kimentek egyébként, és akkor mondta Pali, hogy átmentél a vizsgán, és kezdheted a munkát a Sport TV-ben, úgyhogy így kerültem ide. Hát ez egy elég jó történet. Itt is azért nem ezekre a pillanatokra, lehet, megint csak ugyanúgy emlékszem, amikor kinéztél Horváth Jánosékra, hogy igen. Az is másokat kockára megvan. Igen. Nagyon izgalmas volt. És akkor az első helyszíni közvetítésem az meg egy Bonyhád Honvéd magyar kupamecs volt, és ott is ott volt a teljes vezetőség, plusz Bájer József, az akkori tulajdonos, úgyhogy nagyon beletegyereltem az elején a Máté Pali, ez rögve hívott, hogy figyelj, ezt most nem fogod elhinni, de megint az egész vezetőség meg fog nézni, hallgatni, mert hogy Bonyhád, az azt hiszem, hogy Bájer Józsefnek valamilyen, talán ott született, de biztos, hogy valamilyen érdekeltségei vannak, ő volt akkor a Sport TV tulajdonosa, úgyhogy ott is tulajdonos, ügyvezető, főszerkesztő, mindenki ott volt. De aztán ott leesett, hogy ők igazából, ha a meccset nézik, akkor a közvetítésből semmit nem hallanak, úgyhogy ez nem akkora para. És milyen volt akkor ebbe a csapatba megérkezni? Beléptem a szerkesztőségbe, Kassaitó Csaba közeledik felém. Azt mondja, Taszilókám! Mondom, na ide is megérkezett akkor a híre. Azt mondja, figyelj, mert hogy nekem az eredeti megállapodásom az volt Máté Palival, hogy magyar NB2-es mérkőzések, akkor az nálunk volt, illetve angol Premier League meccsek. Taszilókám, be vagy írva a hétvégére egy angol meccse. Nem akarod ezt velem elcsinálni egy spanyolra? Álltam, hogy mondom, gondolj bele, én az NB2-vel meg a Premier League-gel keltem, feküdtem, mióta tudtam, hogy ide jövök. A kispárnám alá tettem az összeállításokat, próbáltam mindenre felkészülni, és akkor bejövök, és az első nekem köszönő ember rögtön ezzel jön, hogy csere, és összeszedtem minden bátorságot, és azt mondta, hogy ne haragudj, nem. És aztán utólag gondoltam, hogy ez elég rizikós volt, ez, hogy azonnal nemet mondasz egy ilyen cserére, de aztán végre jóba lettem a Tocsával, tehát nem lett ebből semmi para, így indult az egész. Hát én szörnyen izgultam, tehát akkor
Arra már nem emlékszem, talán Pisti már nem volt itt, viszont Gundi még itt volt. Hát meg ez a társa, Fülöp, Laci, Kapi, hát, tehát, na minden. Szóval ott az embernek a zapszem nem ment föl a seggébe, de tényleg, tehát, hogy egy ilyen társaságba érkezek, és én szörnyen készültem. Tehát azzal próbáltam meg mindent kompenzálni, hogy akkor itt én akarok lenni a legfelkészültebb, és nem volt olyan meccs, amire 5-6 óránál kevesebbet készültem volna, azzal együtt, hogy akkor még nem volt akkor a Kánaán adatokban, hírekben, mint most. De azért tudtam, például ezért is mondtam nemet, mert tudtam, hogy angol meccsre viszonylag könnyen felkészülök. Spanyolra akkor még angolból nem lett volna egyszerű felkészülni. Spanyolra jelenleg is azért sokkal nehezebb. Nyilván, mert most beszélhetnénk arról is nagyon sokat, hogy különböző bajnokságoknak a nem is feltétlenül csak marketing tevékenység, de olyan kezelik a saját terméket, mennyire más. A spanyol az most már egy fokkal jobb, de akkoriban az esélytelen volt. Nem spanyolul értelmes információt találni. Angol márka, meg ilyenek. Hol volt az semmi. Még? Hát esélyed nem volt. Közelében sem. De egyébként ez nagyon érdekes, vagy nyilván sosem tudja az ember, amikor egy ilyen szituációba belekeveredik, meg amikor én idejöttem már, az meg nyilván én sokkal később, tehát akkor én már régen tévéztem, de hogy akkor is azért bennem is volt, hogy hát új munkahelyre kerülök, azért mégis persze tudom, hogy kik dolgoznak itt, de nagyon sokan voltak, akikkel korábban nem dolgoztam soha együtt, és úgy tartottam, hogy hú, hát mi lesz akkor most, hogyan fogadnak majd, és annyira kellemes meglepetés volt, de mindenki, tehát mindenki, azok is, akikkel soha nem találkoztam korábban, tehát az, hogy Kapi bejött a stúdióba külön közül. Ja, csak láttam, hogy itt vagyok, hogy gyere, hogy mutatkozzam, és úgy néztem, hogy ilyen van, de hogy Bözsi ugyanez, de hogy ezt majdnem mindenkiről elmondhatnám. Tehát, hogy az nekem egy olyan kellemes élmény volt, és nem tudom, nyilván más az, amikor valaki abszolút zöldfülűként kb. Megérkezik egy ilyen szerkesztőségbe, hogy akkor milyen volt a kvázi fogadtatás? Horváth János behívott magához, és azt mondta, hogy beszélgessünk egy picit arról, hogy hogyan működik a televíziózás, mert pontosan tudta, hogy nekem ez, ha nem is az első tévés állásom, de ugye az első igazi tévés állásom, mert azért a Fradi TV az tényleg egy klubhoz kötődik, az egy kis műhely munka ahhoz képest, ami itt van. És azt mondta nekem, hogy ő nagyon-nagyon sok helyen dolgozott már, ami nagyon sok produkcióban részt vett már, amit készséggel elhittem neki, tekintve, hogy ő volt az, akit meg így néztem a tévében korábban. És azt mondta, hogy ez az a hely, ahol az emberek kizárólag az alapján ítélik meg egymást, ahogy dolgoznak. És ez a mondat, ez szerintem azóta is igaz erre a helyre. Itt mindenki figyeli a másikat, mindenki próbál segíteni a másiknak, mindenki, tehát senki nem információ irigy, vagy nem tudom. Tehát én emlékszem elején, tehát hogy segítettük egyben, közvetítettél a héten, Zümivel, közvetítettél a héten Pistons meccset, küld már át, jó, én is átküldöm, megosztjuk egymással azt, amik vannak közös előfizetések, amiket használgatunk, hogy híreket, információkat szerezzünk, és én mindig úgy érzem, hogy én őszintén örülök, amikor valakinek jól sikerül egy közvetítése, és azt is érzem, hogy más is őszintén örül, amikor nekünk jól sikerül egy eliupunk, vagy egy trash talkunk. Én nagyon szeretek itt dolgozni, nem véletlen, hogy még mindig itt dolgozom, pedig már elég sok év eltelt, mondjuk voltak kisebb megszakítások. Na ez is érdekes, akkor mehetünk egy picit ebbe az irányba is, de akkor kezdjük tényleg azzal, hogy mesélted egy eleinte akkor NB2 Premier League, aztán azért a Serie A lett mégiscsak neked az, ami a legfontosabb csapás irány lett a focis részben mindenképpen. És tudod, mi az érdekes, hogy én az NB2-t imádtam. Nagyon-nagyon szerettem NB2-es meccsekre járni. Talán azért, mert egy icipicit úgy éreztem, hogyha nem is annyira tét nélküli, mint a Fradi TV-n volt a hátsó füvesen a junior meccs, de hogy szintén folytatódott valahogy ez, hogy mindent gyakorolhattál helyszíni közvetítéseken, de igazából hatalmas tét nélkül, hogy ott ugye az NB2-es csapatokról bármilyen információt begyűjtöttél, mert az ember nyilván minden héten felhívta a vezetőedzőket, a klub tulajdonosokat, hogy megtudja minél többet a csapatról. Az új információ volt a nézőnek is. Az nem egy olyan közvetítés volt, mint nem tudom, a United Milán a BL-ben, amikor mind a két csapatról a szurkolók egy csomó mindent tudnak, hanem ott minden új volt, és Hajdú Attilával jártuk keresztül, kasul az egész országot, és azt én nagyon-nagyon szerettem. Aztán utána én ugye szerettem az olasz focit, és én nagyon szerettem volna az olasz foci felé elmenni, és ahogy a bajnokságok, a nálunk lévő bajnokságok száma csökkent, úgy adtunk egyre több olasz mérkőzést egy-egy fordulóból, és kellett egy harmadik kommentátor Fülöp Laci és Méhes Gabi mellé, aki állandóan olaszt közvetít, és akkor azt gondoltam, hogy mondtam Palinak, hogy én nagyon szívesen. És akkor elkezdtem olaszul tanulni,
hogyha az ember elkezd egy nyelvet tanulni, akkor még jobban elkezd kötődni, iszonyúan elkezded élvezni, hogy nagyon jól és alaposan fel tudsz készülni a mérkőzésekre, mert azért még akkor is szűkén voltunk az angol nyelvű információknak olasz futballból, úgyhogy aztán kialakult a kötődésem hozzám. Igen, mert ráadásul ugyanikor az ember nem csak a nyelvet meg az információkat érti, hanem hogy a kultúrához is valaki közelebb került. Igen, és pont ezt akartam mondani, és hozzám egyébként ez az olasz kultúra áll a nekem valahogy ez a legszimpatikusabb. Én imádom Olaszországot, nagyon-nagyon szeretek oda utazni, Szicíliától Észak-Olaszországig minden részét nagyon szeretem, kedvelem, egy elképesztően jó fej nemzet, amelyik nem minden pillanatban méri föl, hogy milyen hatalmas kincs van a kezében, de az van. És akkor ez volt a legerősebb kötődés? Vagy nem tudom, ez vagy az NBA volt, amiben a leginkább el tudtál merülni, vagy a legjobban el tudtál merülni? Ez még lehet, hogy nehéz is összehasonlítani. Hát igen, van azért ennél szemetebb kérdés, amikor azt kérdezik, hogy inkább egy Róma bajnoki cím, vagy inkább egy Spurs bajnoki cím. És most már ez könnyű megmondani, hogy melyiket választanám, mert könnyű, de nem tudom szétválasztani a kettőt. Figyelj, mint sportág, a kosárlabda az enyém az énket. Én azt játszottam amatőr szinten, de játszom a mai napig. Azt gondolom, hogy azt a sportágat értem a legjobban. Ott nehéz meglepni. Viszont van ennek egy olyan oldala is, és ez már lehet egy picit önző oldal, de hogy a futball az több embert érdekel, a futballban jobban megméred magad, igazából ott nagyobb a tét. Akkor, amikor egy futballmeccset közvetítesz, ott nagy a tét, ott tudod, hogy sok-sok tízezer ember néz. És emiatt nekem mind a kettő ugyanolyan kedves, de máshogy. De más. Viszont igazából magára az elmerülésre, mint olyanra gondoltam, amiről beszéltünk az elején, hogy jelentősen megkönnyít egy kommentátornak a dolgát az, hogy ezekbe a dolgokba tényleg bele tud merülni, és kvázi csak ezzel kell foglalkozni, mert akkor tényleg a napi rutinne válik a felkészülés is, ilyen szempontból lehet, hogy tényleg kevésbé is érzi az ember megterhelőnek, meg nyilván könnyebb is pont azzal, hogy mindig ugyanazzal foglalkozol, nem kell mindig utána nézni, hogy akkor éppen kik a tagjai a keretnek, stb. Hasonló dolgok, hanem olyan nagyon magától értetődővé válik mindenki, meg tényleg az embernek az életének a részévé. És aztán, amikor elkerült a szériá, akkor azért ez tényleg egy olyan érzés az embernek, hogy kicsit így, mintha valamit így kivágnának belőled, nem? Igen, az nem volt jó érzés. És nem azért, mert hogy más kezdte el közvetíteni, hanem azért, mert mert te nem. Eltűnt ez a rutin. Eltűnt ez a rutin. Már nem az volt, hogy akkor tudod, hogy szombat-vasárnap mész be, és akkor szombat 6-os, meg a vasárnap egyik 3-as mérkőzés a tiéd, és te közvetíted. Nem igazán tudok már pontosan visszaemlékezni az érzésre, de azt tudom, hogy ilyen picit ilyen apátiában merültem, hogy úgy tudod, volt ez a dacis, hogy akkor már annyira nem is érdekel. Aha. De azért nem, a szart nem. Tehát úgy leülsz azért megnézni a kedvenc csapatod mérkőzését, ebből a szempontból jó, ha van kötődésed. A napi rutin szintjén, meg az elmélyülés szintjén, meg a mai napig az a napi rutin, hogy fölkelek reggel, szól az ébresztő 6:30-kor, kinyomom the score, nézem az NBA eredményeket, és kattintok bele a boxscore-okba. Tehát nekem 6:30-tól 6:45-ig minden napom így telik. Viszont ez a szériás dolog, vagy amit mondtál, ez tök jó hasonlat, hogy akkor már azért annyira nem is érdekel, hogy ez tényleg olyan érzés, amikor egy ilyen dolog így eltűnik az ember életéből, mint ha nem tudom, az ember barátnője kirúgja, vagy valami hasonló, nem? Tehát, hogy jó, hogy nem nézeget azért annyira oda meg is, de közben meg kíváncsi vagy, hogy mi történik nyilván. Meg hát attól függetlenül ugyanúgy szereti az ember ezt is, de közben meg egy ilyen, tényleg egy fájdalom. Igen, mert akármennyire is nem a tiéd, de a magadénak érzed. Ma magadénak érzed, és amikor ez egyik pillanatról a másikra nincsen, az nagyon rossz, az nagyon rossz. Meg hogy csinálod azokat a dolgokat ugyanúgy tovább, meg olvasnád a híreket, és közben mondod, hogy jó, de ennek most akkor mi értelme? Kinek is fogom én ezt elmondani? Tehát most oké, hogy a Róma eredményeket, meg a híreket megnézd, de mondjuk, hogy a Cagliari, hát most oké, és hogy érzed magad, hogy egyébként érdekelne, de most akkor ezt miért, vagy mit, vagy hogyan? Igen. Ez mennyire játszott bele aztán neked abba, hogy úgy érezted, hogy akkor ezt most pihentetni kell, és akkor szeretnél más irányba nyitni a munkában? Szerintem belejátszott, jócskán belejátszott, tehát nem tudom, ezen érdemes elgondolkodni, bár még sose tettem meg, hogyha nem megy el az olasz foci, akkor lehet, hogy soha nem lépem meg a váltást. Azért 70-30 arányban a család alapítás volt az szerintem inkább, ami a váltás felé vitt el. Tehát ebben is volt csalódottság, és az, hogy ezzel párhuzamosan meg született egy gyerek, alakultak, született egy második, alakultak már hétvégi családi programok,
és azokon én vagy nem tudtam részt venni, vagy csak félseggel tudtam részt venni, és el kellett jönnöm, vagy később értem oda, azért nem esett jól az ember ilyenkor, azért belegondol abba, hogy hát nehogy már ez maradjon a gyerek emléke, és akkor váltottam. Most ez ugye érdekes, mert részben legalábbis visszatért. Uh-huh. De ezt most már a család úgy elfogadja, meg tudják, nagyobbak a gyerekek. Ezért meg... élek, meg igen, nagyobbak is a gyerekek. Meg nyilván visszafogadta, vagy fogom, hogy tudod nagyjából kordában tartani akkor a szörnyeteket. Hát nehéz egyébként, nagyon nehéz. Nagyon nehéz egyébként. A tegnapi nap az például, amikor most a hétvége is egy picit terhelt volt, meg egy picit náthásabb is voltam, de az, hogy tegnap bejöttem, és egy eljúp, meg még éjszaka egy NBA meccs, vagy hát késő este 10-től mondjuk 00:30, és a haza, én meccs után, adás után aludni nem tudok. Legalább egy óra levezetés nekem otthon kell, mire úgy megnyugszom. Amúgy is érdekel a meccs utóélete, tehát olvasom a nyilatkozatokat, nézem a sajtótájékoztatót tegnap is a Nets-Hornets meccs után, és olyan 00:30 körül elalszol, és akkor reggel 19:30 kezd, és egy munkanapra be kell állnod a sorba, és azt végig kell nyomnod. Úgyhogy vannak nehéz időszakok, meg ilyen, próbálok több ilyen 3-4 napos pihenést beiktatni, mert azért az jó. Eszembe jutott közben egy másik dolog, és csak ugye amikor egyáltalán beszéltük, hogy akkor üljünk le és beszélgessünk, és akkor rögzítsünk egy podcastet, akkor ugye elsősorban valaki egy Twitter üzenetben kérdezett meg többünket, hogy bírjuk egyáltalán, meg hogy tud érdekelni minket ennyi sportág, és akkor ugye aztán a kiégés szót talán te használtad először. Mm. És mondtad azt, hogy talán ennek is volt köze akkor annak idején ehhez az egészhez. Ezt hogy élted meg, vagy mit jelentett neked akkor a hétköznapjaidban? Tehát, hogy azt akkor te tisztában voltál vele, hogy te most igazából tényleg azt érzed, hogy ez burnout, vagy csak egyszerűen azt érted, hogy érezted, hogy valami nem stimmel? Azt éreztem, és ez most lehet, hogy csúnyán fog hangozni, de ettől még ezt éreztem, hogy egy angol másodosztályú meccset nem közvetítek ugyanolyan szívesen, mint egy olasz első osztályú meccset. És ez lehet azt mondani, hogy hozzászokott a hülye gyerek a jóhoz, meg akkor az már büdös, meg nem tudom, de egyszerűen ez van, hogy én mindig azt mondom, hogy az én korosztályomnak már, aki a Sport TV-ben kezdte a kommentátori pályafutását, már nem adatott az meg, csak az NB2-ben, meg egy-két válogatott meccsen, hogy a helyszínről közvetítsél. És én már úgy nőttem fel, hogyha te beülsz egy ilyen szobába, vagy egy ennél sokkal kisebbe, és rácsukják az ajtót, akkor neked a két monitorról, meg a füledbe jövő hangról, a helyszínről képesnek kell lenned arra, hogy itt meccs hangulat legyen. Mindegy, hogy mi van. Mindegy, hogy te honnan érkeztél. Hogy fél órája jöttél el, nem tudom, a síró gyereked mellett otthonról, és oda is mész haza, mert éppen beteg, de neked oda, amikor beülsz, akkor ott úgy kell tenned, mintha te a stadionban lennél. És az olasz meccseken én erre nagyon törekszem. Én tényleg igyekszem, hogy ez így is legyen. És abszolút felstuffolom magam ezekre a meccsekre. Mindig, amikor kérdezik, hogy tudod elfogulatlanul közvetíteni a Rómát, úgy tudom, hogy engem ott az érdekel, hogy itt van egy meccs, ami legyen rohadt jó, és élvezze mindenki a tévé előtt. És az angol másodosztályú meccsekre ezt nem éreztem. Meg amikor holland meccset kellett közvetíteni, ezt nem éreztem. És igen, valószínűleg az van, hogy túl jól bánt velem az élet azokban az években, hogy csak olasz foci volt, meg NBA, és tényleg azt közvetíthettem, amit nagyon-nagyon szeretek, de azt éreztem, hogy én ezt a hangulatot most nem biztos, hogy meg tudom teremteni, vagy ha megtudnám, az nem lenne őszinte. Az meg mindig egy kicsit az már színészet, és bár a kommentátor szakmában szerintem van színészet, és kell, hogy legyen színészi véna, de az már túl sok színészet lett volna. Hát meg ott kezd igazából az ember érezni, hogy ott válik tényleg munkává, nem? Tehát, hogy ott erőlködni kell. Talán ezért az, hogy erőlködni kell. Tehát igazad van, mert ott már tehát a felkészülésnek se úgy ülsz neki, hogy na, most kinyitom a nagy rózsaszint, és megnézem, hogy mi van a gadzettában. Elejétől a végéig, így van, és oda meg vissza. Kiszedem, és feldolgozom, és zanzásítom, és de rohadt jó lesz. Hanem úgy, hogy hát, jó, ezt is el kéne, vagy az van, amikor 26 task van megnyitva az embernek az internet böngészőben, és jó, még akkor ezt is, jó, de ezt már azért annyira mégsem, és... Igen, úgyhogy azt már nem annyira szerettem. És ebben az időszakban vált hangsúlyosabbá az, hogy, vagy nem tudom, tehát nyilván emlékszem arra, hogy volt kommentátorállás, meg hogy ezzel foglalkoztam, meg hogy az elsők között voltál tényleg olyan, nem tudom ez mennyire volt tudatos, a brandépítés a részedről, ezt ma már szeretik ezt a kifejezést használni, csak hogy nekem úgy tűnt akkoriban, hogy tudatosan nyitsz ebbe az irányba, hogy ezzel is jobban foglalkozol, ne csak úgy ismerjenek, hogy a srác, vagy egy srác, aki beszél a tévben, hanem hogy Szaniszló Csaba. Igen, mert
Mondom, láttam ezeken a szurkolói oldalakon keresztül, amikbe egy részben belementem, meg tudtam azt, hogy van már egy olyan kapcsolatrendszerem, ami alapján tudnék készíteni interjúkat, stb. De akkor az még egyáltalán nem volt divat a magyar elektronikus sajtóban, hogy nem tudom, akár a Nemzeti Sport Online, vagy bárki készített volna podcastet. A blogok is akkor kezdtek igazából megjelenni, úgyhogy ezért mentem e felé. Szerintem abból a szempontból igen tudatos volt, hogy mondom, időben nem tudom elhelyezni, ez a durva, hogy már annyi minden történt, hogy időben, azt sem tudom neked megmondani, hogy mikor kezdtem el a kommentátorálással foglalkozni, de könnyen lehet, hogy akkor, amikor már nem volt, már volt felszabaduló energia, és volt az, amit megpróbáltam akkor úgy csatornázni, hogy mégiscsak maradjunk ezen a pályán, de csináljunk valami hasznosat. Hát emlékszem, hogy az, hogy Szima Gábor megszólalt nekem, ezt ünnepeltem, és kérdezi, hova lesz ez? Mi lesz ez? És mondom, hogy a Debrecen BL csapatról szeretnék beszélni. Micsoda? És akkor utána meg kötélnek állt, és én azt nagyon, nagyon becsültem érte. És akkor ennek meg egy következő lépése volt a podcast? A podcast, az Eliup, az a Baska ötlete volt. Tehát ő volt az, aki azt mondta, hogy nem is, mert nem a Baska ötlete volt, a Baska feleségének az ötlete volt. Bocsánat, a Baska csajának az ötlete volt. Pardon, a csajának az ötlete volt, akivel koncertekre jár. Szóval, hogy ő volt az, aki egyszer otthon ültek állítólag Baskával, és azt mondta, hogy figyelj már, de múltkor hallottam, hogy ti a Csabival tök jókat tudtok beszélgetni az NBA-re. Szerintem ez másokat is érdekel. Miért nem csináltok valamit közösen? És akkor jött ez, hogy akkor legyen egy podcast, kezdjük el, próbáljuk meg, nézzük meg, és igen, aztán az elsők között elindítottuk ezt az Eliup nevű podcastet, ami a mai napig nekünk egy ilyen szerelemgyerek, még akkor is, hogyha már a tévében van félig, kétharmadig. Kezd felnőni, kirepülni a fészekből. Igen, és ez egyébként egy nehéz váltás volt nekünk is, hogy tévébe került az Eliup, és nem csak podcastként működik tovább, de sok időszak volt, ami nehéz volt, tehát mi vagyunk a szerintem Magyarország legrégebben futó, viszont legalacsonyabb epizód számmal rendelkező podcastje, mert az élet főleg engem egyébként elsodort olyan irányokba, hogy amikor én nem voltam elég felkészült, vagy nem voltam elég mélyen benne, akkor nem akartam beszélni róla, mert úgy éreztem, hogy készülni kéne, izzadságszagú lenne, nem lenne jó. Baskának is volt ilyen időszaka, de neki kevesebb. Nekem volt inkább az, hogy most egy kis Bosznia, most BL tender van, most ilyen tender, olyan tender, mindenféle más munkáim elvittek, de most örülök, hogy van megint, és van folyamatosan. Előtte hogy álltál podcast fogyasztással? Mert azért ti ezt nagyon korán, tehát Magyarországon nagyon korán kezdtétek el, akkor azért már tőlünk nyugatabbra ez nagyjából bejáratott dolog volt, még hogyha nem is olyan népszerű, mint nyilván manapsággal nem is érdemes összehasonlítani. Tehát az akkor ez tényleg egy ilyen kicsit ilyen underground dolog volt, podcastet készíteni biztosan, de talán még hallgatni is. Hát ma, ugye az, hogy fölmész és megnézed a toplistát, és akkor a Balázséknak a nem tudom hány epizódja van az első sok helyen, tehát az, hogy a rádiók felismerték azt, hogy ha ők podcastként is működnek, akkor a rádióműsoroknak egy teljesen új platform van, ez akkor Magyarországon a kanyarban nem volt. Tehát kizárólag ilyen underground podcastek voltak, ilyen alulról jövő kezdeményezés volt ez az egész podcast iparág, ami akkor kezdődött, nem is volt iparág, hanem ez egy hobbi volt, amiben tök poén volt, hogy te fölveszel valamit, hát emlékszem Baskával az első felvételek, fogtunk egy telefont, ide letettük, és akkor próbáltuk úgy fordítani, hogy mind a kettőnket azért valamennyire halljon, penetráns hangminőség, de szerettük. Jött a technikai upgrade. Vettem egy ilyen ekkora mikrofont, hogy nem is értem, miért vettem, mert már ahogy kinéz, mint kabaré, egy ekkora mikrofon, amit ha beleduktál a jack bemenetébe. Az iRig podcaster cucc, azt így beleduktad a telefonba, és akkor állítólag jobb lett a hangja. Lett a szart. Ugyanez, abszolút. Semmire nem lett jobb, csak volt rajta egy ilyen teljesen bénán kinéző cucc. Mint olyan volt, mint egy ilyen borotva lett volna. Igen. És annyi haszna is volt egyébként. Úgyhogy így indultunk. Még van is az Instagramon, emlékszem, volt egy ilyen, amikor egy szivacsal kitámasztott telefon, és akkor rajta az iRig, és úgy éreztük, hogy megvan a szettó, készen áll a zenekar, felvehetjük az egészet. Szóval akkor ez egy nagyon alulról jövő kezdeményezés volt, és örültünk neki, hogy van ez nekünk, és aztán azt vettük észre, hogy lett közönsége, és lett rengeteg kommentelő, lett egy nagyon normális közösség tulajdonképpen, akik szívesen kérdeztek, szívesen mondták el a véleményüket, és szerintem a mai napig az Eliupnak a közönsége az olyan, ahol olyan normális beszélgetések vannak, és én mindig az ilyet szeretem. Volt olyan podcast, ami esetleg előtte már hatott az Eliupra? Volt.
Én Bill Simmons podcastjait hallgattam elsőként. Ő volt az, akin keresztül én ezt a podcast világot megismertem, mert közvetítettem NBA-t, szerettem volna, hogyha hetente valaki a fülemre mondja, hogy mi történik. Ryan Russillo podcastjét is hallgattam, aki pedig... Összebótoltak. Igen, aztán összebótoltak, de akkor még neki egy ilyen abszolút napi fotel NBA néző. Tehát olyan podcastje volt, hogy ő leült, és akkor elmondta, mi volt az előző nap, és mondta a polgárpukkasztóbbnál polgárpukkasztóbb véleményét csapatokról, edzőkről, és azt, hogy jó volt hallgatni, mert Ryan Russillo hangja eleve nekem nagyon nem bejön, és nagyon szerettem mind a kettőt. Ezek hatottak rám leginkább, de inkább talán abban, hogy merre felé vigyük mi el a mi saját podcastjeinket. Tehát én nagyon szerettem azt a vitakultúrát, ami ott van. Hogy lehet vitatkozni, meg lehet más a véleményünk, és el lehet azt mondani 5 percben, de el lehet mondani 35-ben is tök érdekesen, anélkül, hogy én megbántanálak téged, mert te éppen azt gondolod, hogy nem tudom, a Michael Jordan már pedig egy jó tulajdonos. És erről tudtak beszélgetni, és igazából amiatt kezdtem el ezeket hallgatni, hogy egyrészt infót kapjak az NBA-től, másrészt, hogy ezt a vitakultúrát, ezt tanuljuk meg. Mert szerintem ez egy tanulandó és tanulható dolog, hogy hogyan lehet nagyon sok megvilágításból egyetlen egy dolgot körbejárni, és erre próbáltam rámenni ott. Úgyhogy ezek hatottak rám leginkább Simmons, Russillót meg bírtam, élveztem. Meg azért az is nagyon gyorsan lehet. Tehát nyilván, hogyha az alapötlet is ebből származott, hogy ti milyen jókat tudtok beszélgetni egymással az NBA-ről, hogy azért Baskával van egy nagyon jól működő kémia közöttetek. Pedig igen, azért nem vagytok annyira hasonló személyiségek szerintem. Szerintem se, ő nem olyan jó fej. Van, igen, de ez abból is következik, hogy mi valahol együtt kezdtük ezt az egészet. Tehát amikor én már itt dolgoztam, és ő megírta a híres levelét Máté Palinak, akkor amikor bejött, akkor velem csinálta a próba közvetítését úgy, hogy én addig nem közvetítettem NBA-t. Tehát ugyanabban a szezonban kezdtük a közös közvetítést, és akkor emlékszem, hogy nagyon csalódott volt, hogy velem kellett közvetíteni a próba közvetítését, cserébe csak egy negyeden át tartott. És aztán, hát akkor én még dohányoztam, még ő is dohányzott, és akkor len voltak közös cigizések a szünetekben, meg a meccsek után, és nagyon jókat dumáltunk. És hát volt egy közös hobbi, ráadásul mind a ketten, 7. mennyország, érted, a Sport TV-ben NBA-t közvetíthetünk, hát gyere, fogjunk kezet, aztán nyomjuk. Úgyhogy egy kicsit ilyen delíriumos állapot volt az úgy éveken keresztül, hogy akkor NBA-t lehet közvetíteni. Rohadt nagyokat szoktunk röhögni a régi YouTube-on is fent lévő stúdió felvételeken, amin nekem még hajam van, ő pedig mint a Bergendi Együttes frontembere, ahogy Török Peti mondta mindig, úgyhogy nagyon, azt nagyon szerettük. Meg szeretjük azóta is. Tényleg Török Péter, húha. Szegény, most már jó régen nem láttuk, meg sokszor szokták kérdezni, hogy mit tudunk róla, meg mit nem, de hogy például vele NBA-ről beszélgetni akkoriban azért, az, hogy mondjam, nagy dolog volt mindenkinek szerintem. Nagyon nagy dolog volt, viszont... Nagyon más is. Veszélyes volt, mert Péter évtizedek tapasztalatát ütköztette a te akkori pillanatnyi véleményeddel, és amikor megérkezik egy kommentátor, mint megérkezem én, és hatalmas nagy lendülettel elkezdem LeBron James-t isteníteni, ő meg már látott 46 pályafutást, ami úgy kezdődött, mint LeBron James-é, és nagyon rondán végződött, akkor az egy érdekes vitát szül. Mert te vagy igazából az új hullám, ő meg a bölcs tapasztalt, aki elmondja, hogy baby steps, nyugalom, ez nem eszik olyan forrón, és most nem feltétlenül LeBron James-re gondolok, mert az ő pályafutása aztán kiteljesedett, de mit tudom én, Darko Milicsicet meg Bárnyánit ledraftolják viszonylag jó helyen, és te mondod, hogy wow, ez milyen jó lesz, és akkor megmondja, hogy nyugi. De ugye abból a szempontból is más volt, hogy ő tényleg abszolút a régi vágású sportújságíró, tehát ő ismerte meg, szerette az NBA-t, de közben meg ő még abszolút az ember volt, aki mondjuk könyvekből, meg újságokból tudott felkészülni, amik megérkeztek mondjuk egy vagy két héttel később az Egyesült Államokból esetleg Magyarországra, ti meg akkor azért már erőteljesen az internetet hullámlovagoltátok meg. Igen. És hogy még egyet mondjak, ami miatt érdekes volt vele közvetíteni, meg nagyon jó volt vele közvetíteni, az, hogy ha azt mondtam az előbb, hogy a kommentátorkodáshoz azért egy pici színészi véna nem árt, na ő volt az, aki tehát annyira nem érdekelte, hogy ez a fején van, hogy ő ugyanazt mondta, mint amikor nem volt rajta a füles. Tehát ha te beültél, vigyázni is kellett, hogy miről kérdezed meg, mert ő elmondta a véleményét, tehát ott nem volt kérdés, és hát emellett végtelenül vicces volt. Tehát Török Péter
azzal a humorral, az a fanyar humorral, ami neki van, és amivel égetni tudta a játékosokat, annak annyira jó bája volt, hogy azt bírtam. És gondolom, nyilván ez is hatott azért mind a kettőtökre valamilyen módon, ahogyan fejlődtetek aztán ebben az egész világban Vaskával. Igen. Péter szerintem mind a kettőnk számára. Tudod miért? Mert az, amit Péter mondott, hogy az, hogy neki mindig sarkos véleménye volt, az téged gondolkodásra kényszerített. Tehát miután volt egy nagyon sarkos vélemény, nem engedte el a füle mellett a tiédet, hanem mondjuk ő megcáfolta, vagy mondott három dolgot ellene, neked is gondolkoznod kellett, neked is utána kellett nézned, egy ilyen szellemi torna volt Péterrel együtt közvetíteni. De és ami meg összeköti, tényleg ezt annyi emberről beszéltünk már most is ebben az adásban, az tényleg az a fajta szenvedély, hogyan viseltetnek. Egyrészt nyilván a sport, akár a szeretett bajnokságaik, meg egyáltalán ez iránt a munka iránt. És hogy tényleg a szenvedély a jó szó, meg Galuskával sem véletlenül nyilván, hogy ez volt valahol talán a beszélgetésünknek a kulcsszava, de közben amit mondasz, hogy pontosan emiatt nyilván az ember ugye sokkal több mindenre hajlandó is rávenni magát, és nem tudom, hogy ez mennyire volt a te esetedben tudatos, amikor mondtad, hogy jó, ezt egy picit akkor válasszuk szét az embernek kvázi így a munkáját, meg a nem tudom, magánéletét, vagy tehát, hogy pontosan ebből is fakadóan, hogyha körbenézünk, most nem akarok senkinek sem magánéletében turkálni, de nem kell a szerkesztőségnél leragadni, hogyha a szakmában körbenézünk, azért nagyon ritka az, hogyha azt látjuk, hogy valaki mondjuk ebben tényleg nagyon sikeres, meg nagyon magas szinten űzi a munkáját, azért a stabil családi viszonyok, meg házasságok, gyerekek és otthon focizgatások kertben, tehát hogy ez a nagyon ritka példa. Hú, ehhez kell egy nagyon nagy adag tolerancia az ember rögzül, a hangunk az rögzül, az biztos, de hogy a képünk miért nem? Ez egy nagyon érdekes kérdés, pedig nem húztunk ki semmilyen kábelt, és pont akkor, amikor egy viszonylag falsúlyos kérdést tenne fel az ember, de miért álltál te meg vajon? Jön a B-verzió. Bocsánat. Szerintem a hangon biztos így, hogy aztán ebből a videó, hogy ez egy másik izgalmas kérdés, de akkor viszont csinálunk egy ilyet, és akkor, ha más nem, legalább így meg lesz. Miért tesz velünk ez ilyet? Nem tudom. Aha. Na jó. Így. Szépen lesz. Na, most a tuti. Azt hiszem. Na, így van. Hopp. Na, várjál. Ezután is köszönjük mindazon, hogy kitartottak így is. Valami ilyesmi. Na. Valahogy így. Szóval, hogy ritkán látunk olyat, hogy tényleg a boldog család élete nem biztos, hogy könnyen egyeztethető az adag, hogy ez a te esetedben mennyire volt tudatos, hogy próbáltad akkor emiatt is mondtad, hogy fontos volt a család szempontjából is ez a döntés. Azt nem tudom, mi történt volna, hogyha akkor nem döntök úgy, hogy jó, akkor legyen ez a hétfőtől péntekig, és akkor mellette még a lepattanókat leszedem, ha már NBA-nél tartunk, de ez kell egy hatalmas nagy adag, megértés a házastárs részéről elsősorban. A gyerekek fiatalon még nem fogják föl értelemszerűen, a apa dolgozik, azt tudják, hogy az apa dolgozik. Általában is az van szerintem családoknál nagyon sok helyen, nem feltétlenül csak, hogyha kommentátorokról beszélünk, hogy azért a családfőnek hétvégén is nagyon sokszor dolgoznia kell, ha csak pár órát, akkor pár órát. Én úgy próbálom ezt a türelmet meghálálni, hogy igyekszem késő este, kora reggel dolgozni, tehát ne vegyem el az időt a családtól feltétlenül. Akkor, amikor egy családi hétvégét megszervezünk, akkor általában most ugye megvan az a lehetőségem, hogy azt mondjam, hogy figyeljetek, ne haragudjatok, de ezen a hétvégén nem tudok jönni. Ezen a hétvégén például egy jó kis, azt hiszem, Sampdoria-Torino meccset le kellett mondanom, elnézést, ha te kaptad. De fontos erre tudatosan törekedni, és nem mondom, hogy mindig könnyű. Nem, egyáltalán nem könnyű. Főleg akkor, amikor az embernek ugye általában az irodai munkájában vannak ugye hullámhegyek, hullámvölgyek, mikor több a munka, mikor kevesebb, amikor ott is sok, akkor én azt próbálom kiegyenlíteni, hogy legyen kevesebb kommentálás meg műsorvezetés, de én hiszek abban, hogy ez a kettő működik egymás mellett. Azért próbálom ezt így tolni, Ádi, mert amit az elején mondtam, én ezt tartom a hivatásomnak. Uh-huh. Tehát én mindig azt mondom, hogy én hiszek abban, hogy egyszer majd, amikor a gyerekek kirepülnek, és egyszer majd, amikor már csak ketten maradunk a feleségemmel, és igazából már, hogy vágyja, hogy hétvégén ne legyek otthon, akkor én még leszek kommentátor és műsorvezető főállásban. De ez egy nagyon érdekes dolog nyilván mindenki számára, aki ezt kívülről látja, meg nagyon nehéz ebből sok mindent felfogni, de hogy
Nyilván ez egy nagyon komoly erőfeszítés, amit mondasz, hogy ezt most összeegyeztetni tulajdonképpen, ahogy tetszik, tényleg két állást, meg még a családot is. És nem tudom, hogy neked, tehát most látom, amennyire látom, itt nyilván egy kis kulcsokon keresztül, hogy mennyire tényleg másodpercekre van beosztva kvázi, vagy vannak beosztva a hétköznapjaid. Nyilván erre valamilyen szinten rá is szoktatja az embert ez a fajta kvázi irodai jellegű munka, de nem tudom, hogy ez korábban mennyire volt ugyanígy nálad, amikor csak ezzel foglalkoztam, mert csak a tévézéssel. Ó, akkor nem volt így. Akkor én azért elég, hogy mondjam, rugalmasan bántam az időmmel, meg volt olyan, hogy nem tudom, 10-kor keltem, meg ugye volt olyan, hogy hajnalban, de akkor még nem mondtuk mindig élőben alá az NBA meccseket. Viszont én nem akartam tudni az eredményt, ezért én azt csináltam, hogy éjszakára kigyűjtöttem este a híreket, azokat kimásoltam egy dokumentumba, hajnali 4-kor keltem, bementem az irodám, 5-től 9-ig felkészültem, és reggel 9-től közvetítettem a meccset, úgyhogy nem tudom, hogy mi az eredmény. És akkor utána meg ettől már felborul a napod, és akkor hazamész, eldőlsz egy picit, alszol pár órát, fölkelsz, nyomod a délutánod, egyáltalán nem volt bennem ez a rendszeretet, meg ez az idő, pontos időbeosztás, meg ilyenek. A mostani helyzetben egyszerűen már nem tudom azt megtenni, mert akkor egy teljes káoszba fordulna az életem, hogyha nem lenne az Outlook naptáramban minden így egymás után, egymás hegyé hátán, mert muszáj megtervezni a heteimet, általában ezt hetente szoktam megtenni. És akkor ezt felnőttél, vagy ránevelt igazából? Az élet ránevelt. Akkor lehet, hogy kérek ilyen életvezetési tanácsokat tőled. Hát azért lehet, hogy az időbeosztása még mindig nem tőlem kell kérni, de az Outlookomat megmutatom arra. Ezt is köszönöm szépen, akkor meg a beszélgetést is. Én is köszönöm. Na, hogy tetszett? Én tényleg csak azt sajnálom, hogy nem jutott több időnk beszélgetni, mert nem tudtunk még egy csomó minden mást is érinteni, mert valóban tényleg lenne miről, például akár arról is, amit itt az adás előtt nem említettem, hogy mondjuk Csapi, hogy látja, mennyire vannak megbecsülve egyáltalán Magyarországon azok, akik ezt a munkát végzik, vagy ezt a hivatást űzik, ahogyan ugye ő is fogalmazott. Ez is egy érdekes téma lenne, és ezt a kiégéssel kapcsolatos dolgokat se nagyon tudtuk olyan mélységben érinteni, ahogyan szerettem volna, de a más nem, azért lehet, hogy fogok még találni olyan vendéget, akivel ezeket a történeteket mélyebben is tudjuk érinteni. Nem a következő adásban, azzal kapcsolatban egyelőre még nem nagyon szeretnék nektek mondani sok mindent, viszont tényleg szeretném megköszönni azt is, hogy meghallgattátok ezt az epizódot is, meg azt is, hogy már van egy egész értékelésünk az Apple Podcast-en, hogyha ott hallgatjátok esetleg a hápot, és megteszitek, hogy írtok oda egy pár sort, vagy csak egyáltalán kattintotok az értékelésre, azt megköszönöm, mert az nekem is nagyon sokat segít majd itt a továbbiakra, és meg hát nyilván nekem is jó visszajelzés, hogy tényleg tetszik-e, szeretitek-e ezt az egészet. Még egyszer, hogyha van bármiféle kérdésetek az elhangzottakkal kapcsolatban, bármilyen megjegyzésetek, vagy akár a podcasttel kapcsolatban is nyugodtan írjátok meg, akár a YouTube videó alá, akár pedig nekem, akár Twitteren, Instagramon, Facebookon, stb. És természetesen, hogyha feliratkoztok a podcastre bármelyik szokásos podcast platformon, vagy esetleg a YouTube csatornára, azt meg külön megköszönöm, ahogy még egyszer azt is tehát, hogy itt voltatok. Várlak titeket a jövő héten is. Sziasztok!